Gyerekkorából pereg a vakolat, a fiamnak ez a szakma. De a főnök a jussukat már előre zsebre rakta. Havi 20-as cashben ott a bankautomata mellett. Kiskorú és hátrányos, mind fizetni kellett. Munkaruha nincsen, de a saját házát pakoltatja. 30 nap a Szabi, mikor a törvény neivel agyatatja. Felhívtam a centrumot, a válaszuk egy szégyen. Tudunk róla, de nem tudunk mit csinálni az ügyben. Az igazgatónő mossa kezei, de hát aláírták. A mellékszerződéssel a gyereket jogát mind levágták. De beállt a párom a résbe és a szemükbe mondta: a családomat senki nem teszi többé tönkre. A gyerekeket talán félrevezetitek a sötétben, de engem nem fogtok elaltatni ebben az életben. Azt hittétek viccel, most szakad a gáz. Az oktató mutogat, de nem látja a hibát. 45 nap szabadság, nekünk jár a juss. Havi 20-as zsarolás, ebből nem menekül. A szülő értekezleten a fiamat sározzátok. Bevett szokás, azt mondjátok, de elszámoljátok. Viccelünk, pedig ez a realitás. Komáromi éjszaka, nincsen több hal. De belálltátok a mesét, hogy a fiam sosincs ott időbb ment. A belső rendszer tiszta, ott a pecsét a fehéren. Nincs bejegyzés, nincs írás, a munkaidő leigazolva. A gólt vádaitokat a tények lökik a porba. A helyszaka a gyors étteremben tolta a műszakot. Hajnal 3-kor ért haza, de reggel mégis ottás melózott. Fáradt volt a gyerek, s egy poénból kivádat szőttetek. Bódítószer, rágalmazás, hol az orvos, kit néztek hülyének? Elment a levél, végül a kamarának. Véget vetünk a képzőhely zsaroló uralmának. Adószám, cégjegyzék, ott van a papíron a bélyeg. A fiamtól tetovett el nem veszel egy fillér se, tényleg. Ott van a sötétben a család edep helyett, de az iskolában sem védik meg a neved. Hónapról hónapra jött a rideg ciklus. Mindent elvettél, te kapsi tiukusz. Nincs munkavédelmi oktatás. Nincs bérszámfejtési jegyzék. Csak a megfélemlítés maradt. Melóba volt fogyelmig. A foglalkoztatás felügyelet már a nyakatokon liheg. A 30 perces szünetekért fizetitek a tőkét. Minisztérium a hivatal vette az adást. Az e-mail a vezetés asztalán landolt, megírtuk a csalást. A törvény a fegyverünk, a pecsét elől nem futhatsz el. Minden egyes jogsértést az igazság söpör. Azt hittétek gyenge, mert sajátos helyzetű a gyerek, de a szüleim mögötte állnak, falat törnek a hagák. 45 nap szabadság, a papír tiszta lap. A havi 20-as készpénznek a nyoma megmaradt. A duális képzőhelinek eljött a nap. A hatóság és a minisztérium a nyakatokra csap. A fizetés után közvetlenül a gépes küldtél minket. Az automatából kivett cashnek ott a digitális nyoma. A hónap végén utaltátok ki a hiányos jussát. Azt hittétek, eggé melegvettétek a hallgatásunkat. A munkaügy, a hatóság és a minisztérium vezetője már mindent tud. Egy a legvégén a rendőrség asztalára került a feljelentés. Kényszerítés, család, kiskorúak megfélemlítése. A törvény előtt nincs több tisztára mosott fal. A gyerekeket és a páromat talán félre lehet vezetni a sötétben, de engem szól többé.